Sziasztok srácok, én Benni vagyok, és itt vagyunk a legeslegújabb videómon, amit ha láttatok már a másik videó, de gondolom nem láttátok azt, hogy vasárnap ugye live-on lesz, ha megbírom csinálni, mert sokan szinte suliból mondtam, hogy barátaimnak, hogy live-olok majd, de nem biztos, nem biztos, hogy azt higgyétek, hogy majd jó, akkor biztos live-olok, nem biztos, lehet nem lesz, most később, olyan 6-kor lesz, de akkor sem lehet, de biztos lesz vasárnap, meg szombaton videó. Vasárnap 11-kor, 12-kor ne érkeljatok nekem, ha nem fog, most fél 12-től 13 óráig ne írkáljatok nekem, mert templomban leszek. Jó? Megyek a katolikus ide templomban, itt van mellettünk szőlősiek, ha lássák, vagy valamilyen ceglédiek, akkor ők is már szerintem látták azt a templomot, hát szerintem sokan erre is bicikliznek ebbe az utcába. Egyik barátom is erre biciklizik, és itt is lak. Úgy hívják, hogy Tomika, osztálytársam, hogy ha lássák, akkor szia, ne ismerhetitek, hogy Tomika. Na, hát igen, ennyi volt az a videó. Sziasztok!